I know sometimes things may not always make sense to you right now. Gyere, csapj ide mellém. Nézd, hogy csinálok a Györgynek videót. A György. Üdvözöllek, György. Nyikorgás, az kell. Picit feljebb nyomom a brightness, szóval a fényerőt. Jó régen játszottam vele amúgy, ijesztő. Ilyenkor amúgy nem tudom tőled Apple Feed, de az elején kapunk egy abszolút használhatatlan térképet, ami abból áll, hogy pár grafitvésés van egy papírlapon. Tessék, ennyi. De úristen! Hoppá, véletlen megnéztem hova a pincébe, jó van, még nincs nagy gáz. Itt van egy kulcsfasza, ez a pincébe kell, azt hiszem, hogy lány vagyok. Zongora, nem öl. Itt van egy jó öreg vibrátoros szék. Hoppá. Nyögdéseléseket hallok. Judit! Judit! Már megint mit csinálsz? Állandóan henceg Hitlerrel. Ő itt Hitler. Bazd meg, futni kell. Be ide. Kurva anyád. De utálom ezt. Még egy szem. Meg egy zsák. Na megint de visszajöttem. Na mindegy, még 6-szor vissza fogok, az biztos. B-túrba itt szart be. Ó, bazd meg, már megint van. Fogadunk, hogy itt lesz. Szokott lenni egy szép vagy az már. Kurva anyád, hol van egy szemem? Ez az. Amúgy majd mutatok valamit, ami elég brutál. De hozzá kell, hogy kapjon először. Akkor inkább megkergetem őt, már a faszom. Unom ezt a szart. Kijön az Outlast 2 PS4-re. 2016-ban. Kurva anyád, és geci jó lesz. Tehát az fog történni, hogy jön felém ez az akármi fejecske, és ugye a kurva anyád, amikor az ő szemszögéből látjuk a dolgokat, akkor kell megnyomni a Q betűt, tehát hogy azt lássuk, amit ő. És akkor elvileg láttunk kéne saját magunkat, amikor éppen elkap. De ott senki sincs, csak valami lebegő zseblámpa. Ennyi. Tehát mi kussolj már! Lebegő zseblámpák vagyunk. Ennyi volt. Viszont hallásra. Little baby, don't you cry, everything's gonna be alright. Stiffen that up, pull it up, little lady. I told ya, daddy's here to hold ya through the night. I know mommy's not here right now, and we don't know why. We feel how we feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright. And if you ask me to, daddy's gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world. I'ma buy a diamond ring for you. I'ma sing for you. I'll do anything for you to see you smile. And if the mockingbird don't sing and that ring don't shine, I'ma break that birdie's neck.